Sziasztok! Én Evelyn vagyok, és itt van velem Diacska. Ebben a videóban tanártípusos videót fogunk megcsinálni. Hát kezdjük is el! Do your laundry, I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together? I ain't your mama. No, I ain't your mama, no. I ain't your... Ebben a részletben benne lesz az unokatestvérem is. Valamit el kell mondanom, most is rólad álmom. 5 meg 5 egyenlő 10. Ihatok tanulni. Igen. Ó, várjál, leföldöm. Hé, mit képzelsz órán? Mit is szól? Menjek ki fel az igazgatóiba. Menjek ki az igazgatóiba. Hát de maga Nem érdekel, menjek ki az igazgatóiba. Fúj, Te meg mit nézel már fele? Te is menjél utána. Menjél! Indulj át. Köszönjük szépen a vendéglátást, sziasztok! Hey lány, valamit el kell mondanom, most is 5 meg 5 az egyenlő 50. Tessék? az 10. Mit okoskodol itt az én órámon? Hát az 10. De nem maga 10, hülye. nem mondd meg! Mit Maga mondtál? hülye. Menjek kifele Azért innen az nem órából! érti. Maga Menjél! nagyon hülye. Menj el, te meg ne nevessél! Nagyon hülye vagy. Hagyjál békén engemet! Vagy itt azért. Te meg ide figyeljél! Mondjam, menj! Menjél ki te is! Nem szólaltál meg, szia! Köszönjük a vendéglátást megint! Hellóka! Írjátok, amit én írok. Majd valami. Odaírunk majd. Mit keres ez az üveg az asztalon? Hát tanárnő. Menjél kifele innen akkor, ha itten tartod az üvegedet, ezt a táskában kell tartani. Üljél le, nem szabad felállni, ne ülj! Álljon, nem szabad felállni. Te meg nem akarod meg a kezed. Maga mondta, hogy álljak fel, azt Üljél le, mondja és ki. csendben legyél. Hagyja már abba. Fejezd be. Azzal. Sziasztok, gyerekek. Jöttök, amit akartok. Nem érdekel. Tanárnő. Ma mit van vele? Zizi? Nem, csináltok, amit akartok, engem nem érdekel. Én szerintem tanárnéni olyan vagy. Kicsit zizi vagy. Tudjátok, már ilyen jól érzem magam. És attól dobálni kell? Nézd. Nem érdekel. Majd veszek újat, majd kérek. Zizi? Zizi? Sziasztok, gyerekek! Tanárnő, matek órán van? Nem érdekel, most én nyújtok éppen. Matek órán van. Gyerekek, álljatok fel és ti is tornázzatok vele. Azt Most. Ah. Gyertek, csináljátok. De ilyen vagy. Hú, nagyon leizzadtam. Kértek ti is? Hú, gyere te is. Jár. Jó van, kimegyek inni. Sziasztok, gyerekek, majd mindjárt visszajövök. Gyerekek, mindenkinek 5-ös lett a dolgozata. Tessék tanárnő, itt van. Nem kell, tudjátok, maradjon nyugodtan nálad. Otthon hagytam a matek rendet. Ó, semmi baj, majd most ma úgyis tanulunk, meg majd játszunk, amit akartok, azt csináltok. Ha szeretnétek, ha én mondok nektek valamit, akkor ti azt csak csináljátok meg. Mondjuk, aludjatok. Úgyis jön is alszok már.
Nyugodtan tedd le oda. Jaj. Porzik, jaj! Hát ennyi is lett volna a videó. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!